Itt vannak a babukák. Anna, maradj ott! Ádám! Itt van Ádi. Rock and roll! Nyomjátok a rock and rollt! Oda alszik. A másikra alszik. De édesek. Ádi, feküdj már ide, légy szíves. Ádám. Ádám! Tiszta pot a kezed. Volt karate bemutató, Anna is ott volt, és be akart állni a karatésokhoz. Ugye, Anna? Hogy karatéztál, Anna? Mit csinál az Anna? Ádám, hagyjad a telefonomat. Ádám, ne hívjál föl senkit. Csak a bucit. Bucit hívjad föl.